Sziasztok! Halló, ugye a második részt csináljuk a hívásosnak, mert nem tért be az első részbe. És akkor újra kezdjük, most ugye én jövök, azon a hívástól, amit nem fejeztem be, pedig azt, hogy meg kell szagolni 3 cipőt. Milyen büdös. Az első cipő az lesz nem ügyes, vagy marad el. Jó, így van látszik. Jó, igen. Fúj! Te voltál? Te büdös. Mikor volt ez most? Jó kérdés. Na, ez szerintem nem olyan büdös, mert de ez jól is néz ki. Jó, hát ennek ilyen kínai szaga van. Az se jó, de na. Ez nagyon büdös lesz. Ezt nagyon sokat szeretem. Gátában lakom. Ja. Hát ezt nem hiszem. Úgy van. Hát és ide van. Na. Szagolok ilyet. Na, akkor én kihúzom a következőt. Ami a böfögés. Amit most pont, hogy nem kell. Jó, iszik szénsavas vizet, aztán megpróbálom. És hogyha nem tudok, ott van. Akkor majd közben, videózás közben elkezdek. Jó, hát ha most nem fog sikerülni, akkor a videóban legalább egyszer meg kell böfögni. Hát ez hülye. Jó, hát most nem tudom, hogy a videózás közben. Nem, megpróbálom. Pedig nem más, mint 3-szor egymás után, ami azt jelenti, azt hittem, ami azt jelenti, hogy ugye a magyar leghosszabb szót, tudjátok, hogy ez megszentségtek, mindegy, 3-szor egymás után gyorsan ki kell mondani. Na, akkor, mondom. Mehet, akkor megszentségteleníthetetlenségeskedéseitekért, megszentségteleníthetetlenségeskedéseitekért, megszentségteleníthetetlenségeskedéseitekért. Hát ez könnyű volt. Folyik a taknunk. Igen, amúgy nem. Na, következő. Citromléívás. Nem hoztam citromlevet. Nem, vagy na, amíg hoz citromlevet, addig beszélgetünk. Na, hát kezdjük azzal, hogy addig elmesélek egy kis történetet. Van az osztályunkban egy lány, nagyon gazdag, aztán el van kényeztetve, nagyon fényes, és múltkor megy le a büfébe, és vett magának egy nagyon drága kaját, harapott vele vagy 2, és kidobta. Azt nem értem, hogy a gazdagok miért nem tudják megbecsülni a pénzt, meg az ételt. Hát most valaki már szívesen megvette volna és megette volna, de amúgy ezt hogy az iskolában ugye kapnak reggelit, és hát azt is vagy elhozza, vagy nem, ha elhozza, csak beleharap és kidobja. Mert nagyon kényelmes, el lesz kényeztetve, meg minden. De most visszajött a társam, fogok citromlét, szóval mindjárt iszok, csak még után közben addig, amíg én jó, akkor iszok. De mutasd meg, vagy nem mutatjuk ki ezt citromlét. Jó, nem röhögünk, iszok. Meg volt a böfögés egyébként, olyan röviden megvoltad a böfögésem is. Na most figyeljétek, most citromlevet iszok, lerölt, és meg ki fogom köpni az állatodba. Nem, amúgy szeretem a citromlevet, csak ez most nagyon savanyú. Hát a miénk az ilyen savanyúskáika. Ezt még meg kell innom? Hát, igaz. Hogy fegyál?
Megjöttem. Jaj. Hát már hallottam. A pocsi az nem be. De nekem nagyon kicsi van benne. Jó. Így van. Na, pucs. Jó van, pucs. Na. Húzok. Nem látszott. Áú. Na, mit én húztam, hogy nem most mondjuk. Telefon. Jaj. Ami azt jelenti, hogy telefonos felhívunk valakit, és telefonbetyárkodunk. De nem tudom, hogy ja, mondani kell egy nevet, például is húzom. Vagyok, és keresem a tudod, vagy ilyen nevet. És akkor mondják, hogy nincs ott, akkor mondom, elnézést. Majd még rögtönzünk. Rögtön, csak megint azért rögtön. Nem veszik fel. Nem veszik fel. Tehát ez más volt. Jó, hát majd még van egy kihívás, azt megcsináljuk, és utána megpróbáljuk megint, mivel nem megy fel. Jó. Na, még egy van. Pont rám jut. Na. Ez mi? Nem tudom elolvasni az írásot. Ez le is esik. Ja, halandja. Ja, halandja, hát. Na. Addig figyelj. Ne telefonolj. Na, halandja elúszta. Na. Dumánia. Dulicska. Ja, oké. Kecske. Pont halandja lett volna az utolsó. Nem baj. Jó. Na. Akkor most megpróbálom újra. Még pont erre van időm. Halló, tessék, megkeresés. Jó napot kívánok, Tóth Krisztina vagyok, és a Bocskor Pistát keresem. Eltévesztetted. Ja, elnézést kérek. Bocsánat, ez az első. Viszontlátásra. Hirtelen már rég lerakta. Hát nem rakta le, mert nem ment a ízé, csak nem dumált bele. Jó, hát ez nem volt valami vicces, de nem baj. Jó, mindegy. Na hát, ebben a videóban most csak ennyi lett volna. Na, sziasztok! Hello.